ünnepelünk színed előtt, jó Istenünk. Tisztelettel emlékezünk az építő elődökre, hitükre és hűségükre, akik kőből, mézből, fából, verejtékből, imádságból építették a szent házat, hogy itt téged, jó atyánkat együtt dicsérhessenek, és szent fiad asztalánál békességet nyerjenek. Örvendezve ünnepelünk, megköszönjük, jó Istenünk, hogy szívüket indítottad, könyörgésük meghallgattad, szorgalmukat megáldottad. Lustaság vagy hitetlenség, csüggedés vagy közömbösség senkit vissza nem fogad. Betöltik most ifjakvének, vidám mosoly, zengő ének, 35 éves templomot. Reménységgel ünnepelünk színed előtt, jó Istenünk. Arra kérünk tégedet, szenteld meg most ezt a helyet, szenteld meg itt népedet. Szent fiadnak érdeméért árazd ránk kegyelmedet, hogy Jézusnak itt a földön követhetjük nyomdokát, s utunk végén hátrahagyva otthonunkat,